és ez szerintem elsősorban azoknak szól, akik így vagy elindultak már az önismeretbe, vagy úgy akarnak rajta menni, hogy érvényes így hibázni, meg azt szem előtt tartani, hogy bármennyire is dolgozunk így magunkon férfiként, azért, ahogy itt már elhangzott, hogy nagyon-nagyon hosszú idők, meg éveknek a mintázata van mögöttünk, ahol nem így csinálták, mint ahogy most így elmondták a srácok, hanem nagyon máshogy. Tehát, hogy és ezt nekem segít, hogyha mindig egy kicsit felidézem, amikor olyan helyen vagyok, hogy hú, ez most így nem sikerült, vagy ez nem valami érett, nem tudom, gondolkodás volt, hogy ennek a falnak a lebontása, vagy hegynek, vagy megugrása, vagy átrepülése, nevezzük akárhogy, amelyiket választod, az nagyon nehéz, tehát az egy nehéz ügy, és hogy a sikertelenségek esetén is tehát hogy merjél tovább menni, mert hogy ez meg fog jönni az eredmény.